Sziasztok, én Norbi vagyok, és ez itt a csatornának a második videója, és itt van velem Roli is, meg Dominik is, akiről majd mindig bevágunk felvételeket. Mindegy, halljátok, rajta, igen. Itt van, látjátok, nem látjátok? De mindjárt bevágjuk az arcát, hogy kicsit látható legyen. Majd a szünet lesz, a selfie time-ba láthatok majd jó kis képeket. Egy kicsit támosítom, hogy jobban És hallható a legyen. külön De a maximum van, vázd meg. A külön kiadásból lesz majd tag videó sajnos. Tag videó. Tudod ki lesz a tag? Ami pár nap múlva lesz. Dominik, tudod ki lesz a tag sajnos? A tag! A tag! A kirakós! A kirakó. Pár nap múlva lesz egyébként ez a külön kiadás. Igen. Igen. És 10 napos lesz. Nagyon Írjatok kemény. kérdéseket, és valamit még kérni szeretnétek tőlünk. Ajándék! Ajándék! Focilabda! Kutya! Kecske! Nem. Ez nagyon jó felvétel, esküszöm. És most beszélgetni fogunk. De ti egyébként most a nézők látnak engem, vagy Nem, de mindjárt látni fognak. Majd bevágunk egy pár egy ilyen képet. selfie-tájos izébe rögtön. Vagy talán igen, meg még be fogunk rakni az arcodat, hogy azért Ez a lássuk. selfie-tájos, de az arcok nagyon vélet. Nem baj, csak egy Jack Pixel hegy. Na mindegy. Akkor kezdjünk el beszélgetni komolyabb dolgokról. Mint A például. hajamról? Az is komoly dolog, de nem eléggé. Ez itt semmit nem ér ez a Annál van fontosabb is. Nem te. Ja, Istenem. Elmondjam, mi a fontosabb? Én. Nem te. Nem? Na mindegy. De ez nem. látni kéne egymást is. Látom, csak pixelnek. Ehhez látom. Hát csak kocka vagy. Amúgy bocsánat videózok, ha ezzel így nem beszélünk hozzátok. Na, Szerintem szedd odébb. akkor szeretnénk jó sok videót, meg jó sok... Baszki. Na, Dominik, te is csinálj valami vicceset, hogy mi is rögjünk. Norbi, Roli. Kockák! Most komolyan még szép a szemem. Fú, ez Szerintem ez egy olyan... gonosz lélek. Gonosz. Nagyon gonosz. A torkához. Jó, de nem És most meg kicsit videózok a Dominikról is. Mert ez olyan... Szia Dominik, most téged néz mindenki. Mindenki! Dominik, ez mind szexi sírommal. Ez hazugság, nehogy elhiggyétek neki. Megfoghatjátok nyugodtan. Nagy feketesség, igen, az agyad. És téged néz a kamera, de mindegy. Mi? Téged néz a kamera, a sok Nem pixel. áll. Kapcsolt ki a kamerát! Nem kopizs már bőrjén. Miért? Na jó, inkább visszarakom így. Na, Jobb volt. és ha ez zavart volna valakit, sajnáljuk. Nem értem, miért nem vágással csináltad meg. Mindegy. Jó. Most már mindegy. Így már van megcsinálva. Ez a Na. showbiz öregen. Na, akkor szeretnék egy kérdezni valakit. Kinek mi a kedvenc, hogy mondjam, elfoglaltsága? Gépezés. Ja, nekem is. Egy Vajon mi? Meg szerintetek mi az a játék, ami tetszett nektek, de életetekben nem játszottatok vele? Tehát nekünk be. Az a játék, ami nekünk nagyon tetszett, és életünkben nem játszottunk Ott vele. szopja a felmosolódat. Ez egy söprű. Fogottak minden miatt. Fúj! Ah! Ez csúnya jelenet volt. Jó. Ez csúnya jelenet volt. Vagy talán vágunk be pár részt. Ja, De ma- nézd már az SD-kártya, mindjárt teli van. Toljak rá! Na, szerintem akkor ennyi lett volna ez a videó. Itt volt Igen. Roland, Norbi és... Dominik. Na, pisztácia, sziasztok! Kopi. Ennyi lett volna!
Ja, Like, bocsánat, subscribe, nézem. itt Roli lejjebb megy, akkor így látható lesz. Itt. Nos, ennyi lett volna ez a videó. Köszönjük, hogy megnéztétek. Sziasztok!